Pár egyszerű kérdést teszek fel. Állok elébe. Az első, mióta rádiózol? 2009. szeptember 25-én kezdtem a rádiózást. Még egy nagyon pici rádióba, amit létezünk, nem, Eris rádiónak hívtak, akkor még nagyon amatőr szinten. És honnan jött az ötlet, hogy te rádiózzál? Kedves barátom ajánlotta ezt a dolgot, végülis, hogy próbáljam ki, hogy milyen lenne más embereknek zenét játszani. Bazzeg. Nem jut eszembe ki eddig. Ha utazhatnál az időbe, ha visszamehetnél, akkor hova mennél vissza? Én 1912. április 15-én, 14-ére utazok vissza, amikor a Titanic elsüllyedt. Ugyanis azért, mert szerintem ezt a katasztrófát meg lehetett volna menteni, tehát itt nem is a jéghegy okozta a dolgot, inkább a sok ember felelőtlenség, a nem figyelek oda dolog, és igazából én oda utaznék vissza, hogy felhívjam az emberek figyelmét, hogy a közelgő katasztrófára. Tehát 1912-ben utaznék vissza. És szerinted ez nem befolyásolná amúgy a történelem menetét? Befolyásolna, nem, hát ugye annyiban befolyásolna, hogy nem készítettek volna filmek, könyvek, meg hát igazából, hogyha nem is tudtam volna az emberek figyelmét felhívni, mert biztos nem hittek volna nekem, hogy a hajó nem fog elsüllyedni, hiszen ezt a hajót elsüllyedhetetlenek hitték, hiszen 16 vízzáró rekesszel rendelkezett, és ugye bármi keresztül tudott menni. Nem, ez nem igaz, hiszen vasból készült, a vas meg tudjátok, hogy ezért süllyed. Tehát igazából, ha nem is tudtam volna megakadályozni a katasztrófát, de befolyásolni tudtam volna a tiszteket, hogy ne oldalasan, hanem frontálisan ütközzenek a jégenek, és akkor egy-két kamra elment volna. De nem süllyedt volna el, és nem volna meg 1502 ember. Aha. Hát az jó. Kicsit több információval szolgáltam, mint amit itt akartam volna, de mindegy. Ne ő. Hallod, akár kérdezhetsz te is. Jó, ha egy kívánságod lehetne egy aranyhaltól, mi lenne az? Csak egy. Igen, csak egy. Csak egy. Bazd meg. Szerintem pénz. Már mivel csak egyet kívánhatok. Hát mondjuk lehetett volna az, hogy kívánsak többet is. Ha van pénzem, akkor gyakorlatilag mindenem van. Nem biztos. De az egészség. Boldogság nem biztos, hogy van. Boldogság? Miért ne lenne? Hát például pénzért nem mindent tudunk megvenni. Dehogy nem. Az egészséget gyakorlatilag mindent megvehetsz pénzzel. Hát szerelmet nem. Mit jelent számodra az... Nem tudom. Elfelejtettem most. Nem ír a memóriát. Mi volt a beceneved kiskorodban? Mi volt a beceneved kiskorodban? Sanyikának hívtak. Esetleg még Sasának. Sándorkának. Ilyesmi. Kutya vagy macska? Macska. Macska. Hát én igazából a kutyákat is szeretem, de macskapárti vagyok. És miért pont a macska? Mert a kis dög. Mert valami fejem van a képernyőm. Kedvenc film? 2012. Aztán az Amerikai Pite összes része. Függetlenség napja, Titanic. Mi a kedvenc női testrészed? Azt a választ vád, amit akarsz, de nem azt kapod. Tehát földrengés történt. 4,1 cent. De lényegtelen a száj. Meg a mell. Inkább a mell. A mell, az jó. Ha nő nincs mell, az olyan, mint a sivatag homok nélkül. Tehát igazából a mell, igen. Milyen az ideális nő számodra? Legyen megértő, azért legyen okos is. Legyen melle. A nő az legyen nő, tehát álljon ki magát, legyen karakán. Milyen zenéket szeretsz? Azt kell mondjam, hogy én vegyes vágott vagyok. Tehát hát a retro. Bon Jovi például, az nagyon jó. Man at Work, mit szeretek még. Robert Miles. Mindig is biztonságival szerettél-e volna lenni? Mindig is biztonságival szerettél volna lenni? Kérdőjel! Mindig is biztonságival szerettél volna lenni? Nem. Ha nem, akkor miért nem? Akkor kicsi voltam, nem tudtam, hogy létezne biztonsági örök. Igazából nem ez volt az első főszempont. Én tűzoltó akartam lenni. Meg vadászrepülőgép pilóta. Honnan lehet felismerni jó tűzoltót? Elég könnyen. Mi a véleményed az alkoholról? Utálom.
szeretem az alkoholt. Ha már alkoholt iszok, akkor inkább legyen minőségi. Ezért szeretem a bort is, megiszom a bort. Bort is megiszom. Vodka jöhet viszkivel. Mit kezdenél 1 milliárd forinttal? 9 milliárd forinttal? 1 milliárd forinttal. 1 milliárd forinttal. Húz innen! Mármint a macskának szóltam, ott van egy macska, csak elment. Na. Húz innen! Elment. 1 milliárd forinttal vennék egy lakást, egy kocsit. Esetleg elmennék világkörüli útra. Persze kurváznék is, ez minimum. Mi a véleményed a mai fiatalokról? Hűha. Hát, annyit nem tudok, hogy köszön. Tehát szerintem a köszönés alapintelligencia. Unatkoznak, szexcentrikusak. Nincs bajom a fiatalokkal, de basszák meg.